Itt ülünk abban a mentőautóban, ami Magyarországon az első női mentő egységet is egyben képviseli. Varga Vanda a vendégem, jó reggelt kívánok, Vanda, még egyszer, illetve Siklósi Gábor, jó reggelt még egyszer. No, akkor vágjunk bele, ugye valahol ott fejeztük be az előbbi percekben, hogy Magyarországon miért kellett, Gábor, annyi ideig várni, hogy legyen Magyarországnak is már egy női mentőegysége, miközben Ausztriában, Németországban, Angliában erre számtalan példa van. Ugye hát van egy olyan munkavédelmi törvény, hogy a nők hány kilót vihetnek, ezt hány méterig vihetik. Magyarországon mentést ugye az Országos Mentőszolgálat végez, mi az Országos Mentőszolgálattal karöltve végzünk mentést, viszont ránk ez nem vonatkozik, hiszen nem közalkalmazott a hölgy, ő tesz egy önkéntességi nyilatkozatot, hogy ő ezt saját felelősségre végzi, így lehetséges ez. Vanda, régi álma volt önnek az, hogy ön legyen az első női mentőegység tagja? Igen, úgy érzem, hogy a tanulmányaimat most sikerült kamatoztatni önálló kivonuló mentőápolóként ezen az autón. Régi álmomat teljesítettem. Fiúkkal szinte majdnem tudásilag ugyanannyit tudunk, mert a végzettségünk ugyanannyi. Itt, amit szoktak kérdezgetni, hogy hát a súllyal hogy birkózunk majd meg. Na, hát akkor maradjon erre a kérdésre akkor a válasz is, hogy tényleg fizikailag hogyan fogja bírni a betegeket ezen a mentőágyon. Ugye még hogyha üres, akkor viszonylag gondolom könnyebb cippeni, ez hogyha én ráfeküdnék, az mondjuk plusz 80, hát mennyi legyen? 87-88 kiló lenne? Volt már rá példa, hogy hordágyat kellett vinnünk, főleg az Erikával, mert ez egy komplett női egység, amit alkotunk. Eddig sikerült megbirkóznunk. Nehezebb terep esetén, vagy esetleg lépcsőnél, ha le kell majd hozni, természetesen az Országos Mentőszolgálat dolgozói is segélykocsit hívnak nehezebb betegnél, vagy szűkebb területnél, így gondolom ezt mi is meg fogjuk tenni. Azt már említette, hogy túl van néhány bevetésen. Milyen volt a fogadtatás, hogy nem egy pasi szállt ki a mentőautóból, hanem egy csinos hölgy? Köszönöm szépen először is. Teljesen pozitív volt a fogadtatásunk, nagyon sok helyszínen voltunk már. A legmeglepőbb, mikor például egy úgymond kocsmába érkeztünk, több fiatalember, ittas fiatalember fogadott minket, és teljesen meg voltak rökönyödve, hogy 2 nő érkezett egy ittas felsérülthöz, de ami számomra egy nagyon maradandó élmény volt, egy bácsihoz mentünk, aki fulladt, aszmás fulladó volt, és úgy köszönt el a végén, hogy megkérdezte, hogy mind a kettőnknek adhat-e egy puszit. És megkapta? Igen. Na, Vanda, nézzük meg, hogy gyakorlatban ön mondjuk mit tud. Jöjjön ki a mentőautóból, mert hát ugye egy mentőszakorvos, vagy egy mentőtiszt ugye nem mindig a mentőautóban ül, majd a kollégáink lekövetnek minket. Nyitjuk a mentőautó hátulját. Mi az ön feladata abban a pillanatban, hogy egy helyszínre érkezik ki, én vagyok a beteg, mondjuk mi legyen a sérülésem? Ez közterület, amiről beszélünk, szóval itt mondjuk elcsúszik az udvaron, ugye? Amiről beszélünk. Nagyon megütöttem a lábam, egy lábon tudok csak állni. Kérem, lásson el. Hát az elsődleges ellátásként rögtön leültetjük, megkezdjük a beteg, most csináljuk rögtön. Csináljuk, hát nyissuk le ezt a dolgot itt. Konkrétan azért itt nem így működik, ja, hanem rögtön nem tudjuk itt megoldani, hanem akkor az ágyat ki tudom önnek venni természetesen, de addig is, míg kiveszem az ágyat, nyugalomba helyezzük, a kollégám addig esetlegesen tartja, rögzíti a lábát, fölteszünk egy rögzítőt. A kollégája a másik hölgy, tehát nem Gábor. Egyedül egy mentős, az nagyon nehezen mentős, ugye mi ezt a robogón tapasztaljuk. Munka, mindenféleképpen egy csapat. Felbicegek mondjuk ide a mentőautóba. De azt tudom, de most lehet, mert ez egy tévés műsor. Tehát felbicegek ide, mondjuk befekszek ide, nem is kell... Mindenféleképpen fekve kell szállítanunk ugye a lábsérültet, de ez életben nem így zajlik, hogy a sérültet felbicegtetjük, hanem felemeljük a hordágyra. Konkrétan ez a lényeg. Ön engem fel tudna emelni érzése szerint? Biztos, hogy nem, de ezért vagyunk ketten. De ez az autón azért fogunk úgy is vonulni, hogy megosztva férfi sofőr, női ápoló, női sofőr, férfi mentőápoló, de kompletten mi az Erikával szoktunk együtt is vonulni, mint első női mentőegység. Nyilván, aki bajba kerül, ugye annak már mondhatni teljesen mindegy, hogy egy női mentőtiszt, vagy egy férfi mentőtiszt érkezik a helyszínre, mert számára ugye a betegnek az a fontos, hogy minél gyorsabban és minél hatékonyabban ellássák, de egyébként Gábor, ön szerint ennek a pozitív példának, hogy most már van női mentőegysége Magyarországnak, lesznek-e követői?
Hát nagyon reméljük, hogy lesznek, mert női mentőápolót már más szolgálatok is alkalmaztak, a női gépkocsi vezető volt az, ami eddig elmaradt. Remélem, hogy lesznek vezetői, hiszen ugye azért mentésben elsősorban észnél kell lenni, és a fizikai erőnlét az egy másodlagos dolog, persze nem elhanyagolható dolog, de a lányok fizikai állapota, azt kell, hogy mondjam, hogy azért némely fiú mentőápolókénál és gépkocsi vezetőkénél is jobb. Izgul egyébként, Vanda? Tehát most, hogy így még csak pár... Hát nem, hát de hogy mégis ez már élesbe, hogy egy női kollégájával együtt már kettesbe járnak a helyszínre. Az adrenalin ebbe a szakmában biztos, hogy mindenkinél nagyon magasan van. Amíg kiérünk a helyszínre, addig van ideje az embernek izgulni, a helyszínen már nincs. Ön ilyenkor egyébként, Vanda, ugye van egy sofőrünk, a hölgy, aki nincs most itt, mert valahol vidéken éppen dolgozik, vagy tanul, de valójában ön itt szokott ülni, ugye a sofőr mellett. Megkérném arra, hogy csücsüljön be nyugodtan az autóba, én leszek a sofőr, jó? Nem tudom, hogy van-e még rá időnk, hogy elinduljunk a mentőautóval. Még sose vezettem mentőautót, de hát ki tudja, én azt szoktam mondani, hogy majdnem mindenhez értek. És nézd! Megkapjuk a feladatot, vagy rádión, vagy telefonon keresztül, becsatoljuk magunkat GPS-en keresztül, vagy ha nincsen GPS-ünk, akkor térképen keresztül megkeressük a címet, elindulunk. És aztán a helyszínen már mindenkit ellátnak. Mi itt most befejezzük a beszélgetést, és mi is elindulunk valahova. Köszönöm szépen, hogy itt volt, Vanda, örülök, hogy ön már a női mentőegység tagja. Sok sikert kívánunk. Köszönöm szépen.